Felpofodon a kurva anyját. Gyere te, sinter! Hogy nézel ki? Vagy hogy gondoltad? Tényleg úgy nézek én ki, mint aki őt ilyen nőket bán. Felpofodon a kurva anyját. Egy próbában előre azt is Tombolán nyert. Itt mondom mindenki előtt, hogy hagyjál békét. Hát én hozzá, nem is foglalkozok vele, Mónika, most is azt mondták, hogy meglepetés, én tudom, hogy ilyen meglepetésem, mert nem kívánom senkinek se. Hát tovább olyan nem. SMS-eket kapok tőle, ha felmegyek, megölet így úgy, amúgy nem tudom, hogy... Szofja, geci! Hát egy-két pofontól olyan ember nincs, aki ilyen nőket... Magányos, farkas vagy! Hát akkor miért nem vittek el a börtön, hogyha engem valaki, én megverek valakit, azért nem börtönjárva meg... Ózdolj át meg a hülyét, ne itt, ózdol lent a sintereknél. Szépen beszélj, nem erre tanítottalak. Az egész családi portékomat kajak elvetette, fejét, geci! Ózdon vagy menő, de itt nem, itt, tudod mit? Hallod? Itt bátonban, labdában már nem rugol. Fogja meg a basztal! Szia! Nem zavarva? Hogy nézel ki? Miért hogy nézel? De a nő, te ki ez? Magányos, farkas vagy! Felpofodon a kurva anyját. Mégis kinyaltad a picsámot? Egy próbában előre azt is Tombolán nyert. Ózdi vagy és sinter vagy! De akkor miért nem vittek el a börtön, hogyha engem valaki, én megverek valakit, azért nem börtönjárva, vagy meg kapok felfüggesztés, Itt vagy mondom valami? mindenki előtt, hogy hagyjál békét. Hát olyan Ez nem SMS-eket kapok tőle, hogy ha felmegyek, megölet így úgy, amúgy nem tudom, hogy... Szofja, geci! Tényleg úgy nézek ki, neki őt ilyen nőket bán. Sinter! Felpofodon a kurva anyját. De ez a nő, te ki ez? Monostorfáiból jelentkezem. Néztél már tükörbe? Nem tört még Hát össze? igen, már elmondtam. Szegény kislány. Hát olyan vagy, mint egy pitbull Olyan bab. SMS-eket kapok tőle, hogy ha felmegyek, megölet így úgy, amúgy nem tudom, hogy... Figyelj, egyet mondok neked. A gecibe se basztál, bazd meg. Hát egy-két pofontól olyan ember nincs, aki ilyen nőket, aki tényleg így kihozza belőle az agressziót, hát ne haragudjatok, hát én most ember az ember. Szia, Gyuri vagyok. Most én velem nagyon kibaszott, majd letesszük, aztán majd megint hívlak. Azt megmondható, hogy addig ne pürgyél le. Mondom, ne pürgyél le. Nem mondta, hogy hanyas, uram. De most komolyan mondom, Aha, jó, hát... az hogy mennyibe kerülne. De mikor lehetne menni? Mondom, a hirdetésre jelentkezni. Nem az apád faszát, ilyen buzi lehet. Csipké Zoltán! Te büdös személy, te senki. És miért szórakozik velem? Mondja meg! Az én életemet ne zaklassad, nekem nem kell ez. Ide figyelj! Maga olyan munkát végezzen, ide figyelj! Szépen beszélj, nem erre tanítottalak. Hát én hozzá, nem is foglalkozok vele, Mónika, most is azt mondták, hogy meglepetés, én tudom, hogy ilyen meglepetésem, mert nem kívánom senkinek se. Monika, jakta, leszoptatom! Hát igen, már elmondtam sokszor. Egy próbában előre azt is Tombolán nyert. Figyelj, egyet mondok neked. Ne zaklass! Hát olyan Ez nem SMS-eket kapok tőle, hogy ha felmegyek, megölet így úgy, amúgy nem tudom, hogy... Éli, mint te vagy! De akkor miért nem vittek el a börtön, hogyha engem valaki, én megverek valakit, azért nem börtönjárva? De nem vagyok ideggel, bazd meg! Tiszta drogdiller! Én életemet ne zaklassad, nekem nem Hát kell. én hozzá, nem is foglalkozok vele, Mónika, most... Az egész családi portékomat kajak elvetette, fejét, geci! Valaki, én megverek valakit, azért nem börtönjárva, vagy meg kapok felfüggesztés, vagy valami... Te menő basztár vagy? A gecibe se basztár, bazd meg! Szépen beszélj, nem erre tanítottalak. Felpofodon a kurva anyját. Fenyeged! Fenyeged! Az anyád picsáját. Ki a geci vagy? Majom vagy te meg a lányod, te majom! Mindjárt benyomom a szádba a parszpistak a nyellé. Vagy hogy gondoltad? Hát ezt a számot mondták. Figyelj, egyet mondok neked. A kurva anyád, te köcsög! Hát igen. Nézzek, nincs a kurva anyját magának más dolga? Csipké Zoltán! Miért mondod azt, hogy te ilyen sittesekkel lejössz? Hát máma, már olyan sok telefonszámot hívtam, hát... Ózdolj át meg a hülyét, ne itt, ózdolj!
Szépen beszélj. Magányos farkas vagy. Hát olyan vagy, mint egy pitbull, bazd meg. Kivégetted, vitték el az egész gyerekemet. Ezt a drogdiller. Te ne vagyok ideggel, bazd meg. Majom vagy te meg a lányod, te majom. Hát a picsam szép, mint te vagy. Ne zaklass, ne hívogass, engem hagyjál békén. Egy maga van előre, azt is tombolán nyert. Az egész családi portékomat kajak elvetette, fejét, geci! Hát te hozzá, nem is foglalkozok vele, Mónika, most is. Fényeget! Az én életemet ne zaklassad, nekem nem kell ez. Hogy nézel ki? Érdekes módon tudattad velem, hogy mit szeretnél, de értem. Tiszta drogdiller. A kurva anyád, te köcsög! Te menő vagy, sztár vagy? De a picsám az a lényeg, hogy kinyalta. Nézzenek minket, mert következik a Rendőrzője című film.